Tudod. Elkezdhetnénk előről. Az első szónál elvesztettem a fonalat. Hasznos. Hasznos? Nem. Vonzó vagyok? Halvány gőzöm sincs. Miket kérdezel? Csak kérdeztem. Na jó. Úgy értem, te dugnál velem? Jézusom, dunstom sincs. Majd elrendeződik. Mindig így megy ez, te csak tudod. Én ugyan nem. Mi? Mondom, én ugyan nem, mert nem tudom. Szerintem, aki összeköltözik a barátnőjével, az hibbant. Mert ha már nős vagy, úgyse lehet megúszni. Miért kérdezel ilyeneket? Különben megőrültség. Csak föltettem egy kérdést. Figyelj! Egyedül vagy a szobádban, és szeretnéd magadnak kiverni. Tessék? A francba! Tudod magadhoz nyúlni. Marik Tényleg marcsával. elképesztő, miket meg nem kérdezel. Nőj már föl, Lemi. Tegyük fel, hogy közben egy élő nőre gondolsz. Például mondjuk rám.